Ez az egyik leggyakoribb hiba, amit magyarul tanuló lengyelek elkövetnek. És miért? Hát a lengyelek számára ez nem annyira logikus, hogy van például azt gondolom, hogy, azt hiszem, hogy, és amikor szerintem mi ez csak automatikusan működik, hogy azt mondjuk, hogy szerintem, hogy. És én már pár évet tanultam magyarul, amikor vettem észre, hogy ez nem egy ige, tényleg. Nem tudom miért, de az én fejemben ez egy ige volt, ugyanaz, mint azt hiszem, azt gondolom, és szerintem nem hogy, de szerintem ez az oka annak, hogy pont ezt a hibát szoktam követni, és ez nem csak én, hanem mindenki, amikor jártam az egyetemre. És a magyarok milyen típusú hibákat szokták követni más nyelvekben? Írjátok a kommentekben!